Kamera indul. Csapó 1. Sziasztok! Elkészültünk a 6. résszel. Itt ül előttem Kitty. Sziasztok! Mögöttem pedig Kornél. Ebben a részben Dalianba látogattunk el. Dalianba volt megbeszélve egy találkozó egy magyar barátunkkal, őt Gergőnek hívják. Innentől fogva utazik velünk, és kalandozik velünk egy szakaszon. Bővült a csapat, Bővült a csapat. Ezzel a bővült csapattal most már 3 lakóautó indul útnak, ugye a konvoj. Nagyon sokat motoroztunk, enduroztunk együtt, melegvízű forrásokat néztünk meg, Dalian városa és a környék tele van hot springs-ekkel, melegvízű forrásokkal, ebből bejártunk egy párat, illetve Daliannak van egy nagyon kiemelt teknős partja, nagyon védett. Törökország szerte nagyon sok teknős partot lehet találni, de ez a Daliani, ez különösen nagyon népszerű, úgyhogy ezt is megnéztük, vannak drónos felvételek. Illetve én azt gondolom, hogy az egyik legszebb part, amit Törökországban ezen a szakaszon látható. Gyönyörű, zseniális hely. Na, nézzük a 6. részt. Kezdünk! Arizona, noon on the 7th of June, then they highballed over the pass. Bulldog Mac with a cannon back and a Jaguar hauling ass. Kitty és Kornél bemutatja sárga csekkek nélkül. Megérkeztünk egy ilyen kénes termálvízhez, ahova ingyenes a belépő. Wow! Érződik a levegőben is a szaga, egy egész nagy területen terül el, éjfélig nyitva van, lehet úszkálni, jó meleg a víz, mert beledugtuk az ujjunkat. Fürdő mögött van egy jó nagy parkoló, ami ingyenes, de csak szezonban van nyitva. Szezonon kívül, hogyha jön valaki pedig lakóautóval vagy lakókocsival, akkor pedig ott tud leparkolni, ahol mi is motorral, van bőven hely. Megjött a bagázs. Elindultunk itt sétálni az esőben. Nagyon hangulatos az egész, kis hajóval innen át lehet menni, majd normális időben is megnézzük. Minden lámpa be van kötve, az ember nagyon udvarias és kedves. Vannak a gyönyörű szép török lámpák. Would you like Turkish coffee? I have made for evening coffee service. Sorry? Would you like Turkish coffee? No, thanks. Way before. Oh, thank you so much. Itt vannak előttünk ezek a több mint 2000 éves, kb. 2400 éves sziklába vájt sír emlékek, amit a történelem szerint a maguknak, krétaiaknak valló egykori lakosság készített.
és elképesztően kidolgozott sziklákról van szó. Ezen a környéken egész sokat meg lehet itt találni, itt alatta pedig ilyen nagyon édes kis kerttel ellátott házacskák vannak. Hello, merhaba! Merhaba, thank you! Elindult a komp, és miattunk visszafordult. Visszacurikkoltak. Na most már indulhatunk. Megyünk a termálfürdőbe. Innen 6 kilométerre van, az az irány. Meg is jöttünk, ki kell farolni. A háttérben egyébként látszódnak a havas hegyek. Nap van, akkor délbe kell kezdeni. Vele megyünk a csavargásba. Az ember annyira kedves a korról, hogy Geri lebeszélte vele, hogy elvisz bennünket a szabad, ingyenes termálfürdőbe, vagy termálba. Reggel elindultunk motorozni Dalianból, méghozzá azzal a céllal, hogy a Gergő a Google-ön talált egy fényképet egy termálforrásról, mellette egy lakókocsival. Gondoltuk, hogy megkeressük, de sehol nem találtuk, hogy a helyszínét. Igen, ugyanis képzeljétek el, hogy ez egy annyira titkos melegvízű termálforrás és fürdő egyben, hogy sem a Google térkép nem jelöli, sem pedig a Park4Night-on nincsen fent. De nekünk sikerült megtalálni ennek az embernek a segítségével, aki a kompon segített nekünk, nagyon jól beszél angolul, meglepő módon, és annyira kedves volt, hogy nem is arra volt dolga, de elvezetett bennünket oda. Nézzük ezt a helyet most. Narancsfából itt sincs hiány. De miért vezetek? Én arra fele vezetek. A képen, hogy állnak lakóautók, és itt van egy letanyázva. I will show you. Fú, ez tényleg nagyon vad, de kemény. Hoztunk fürdőruhát ám, nem úgy megy az. Hello! Szevasz! Semmi baj. Azt mondták itt a srácok, hogy 35 fokos körülbelül, és ők itt vészelték át az esőt. Ja, hát ők belgák egyébként meg. Megérkeztünk a fizetős termálba, ahol itt egész nagy élet van. Itt vannak ilyen jurta-szerű kis fürdők. Belvetek meleg víz vagyon. Jurtának néz ki, de belül fürdő. Iszonyat hangulatos lehet, és valami piri pénzért lehet bejutni. 15 lira. Gőzölök kifele a jurta tetején a gőz. Itt aztán már kell a papucs. 2 ilyen jurta van. De komoly. Megnézzük a másikat is. Ez egy nagyobb, sokkal nagyobb. Itt van neki az iszapos része, a kis termálnak, egy kisebb medence. Már kijöttünk az előzőből, mert benne ültem egy pár percig, de felfőttem. Hát ez csodálatos, gyönyörű szép. Lehet kapni sört a bárban, kiülni, nézegetni. Itt gőzölög a víz. A fiúk ott vannak a túlsó medencében. Itt van az én babám. Ott van az iszapos kis medence. Hol? Hát itt egyen arrébb kis picike. Itt lehet iszapozni. Aha. Meg itt van a halterápiás. Bejöttem itt egy nyilvános, ingyenes WC-be. És egyébként vannak ezek a hagyományos arab, illetve török világban megtalálható WC-k, de vannak angol WC-k is. Itt hagyjuk Daliant, pontosabban átmegyünk ennek a tónak a másik oldalára. Vattermálnál fogunk megállni, ott fogunk eltölteni egy pár éjszakát, reméljük, hogy sikerül átmennünk a picike kompal, ugyanis csak az egyik oldala működik, úgyhogy nekünk majd lehet kicsit nehézkesebb lesz, ott a túloldalon beálltak a lakóautósok a szárazabb részre, mi pedig itt dagonyáztunk. Indulhat a konvoj! Elképesztő, a pici babát még fél éves sincs szerintem, ott viszik a robogón. Apuka viszi a kis családot, érted? Nagyon komoly.
Az az ideológiája, hogy megmondta a rendőr, hogy ezt így lehet csinálni, mert hogyha nincs rajtuk bukó, meg ilyen picik a gyerekek, akkor majd az apuka lassabban vezet, és akkor vigyáz a gyerekekre. What? Mert hogy mégis ő a családfő és felelősséggel tartozik, igen, és nem kell rájuk bukó, nem kell semmi. Nem fog elkövetni úgysem olyan dolgot. Mert félti a gyerekeket, és ezért lassabban fog menni, jobban odafigyel. Mondtuk, hogy a baleset az baleset, mondták, hogy nem, nincs baleset belőle. Mondtuk, hogy az kemény. Hát ez Európában mindenki kiborulna tőle. A kompozás nem jött össze, ezért körbe megyünk a tavon, ugye technikai és egyéb okok miatt nem tudtunk a kompra felszállni, most pedig ilyen szép kis szerpentin van előttünk. Ott vannak a jurták, ahol voltunk tegnap. Azt a brutál hegyek, brutális sziklák, víz folyik a hegyoldalból mindenfelé. Felhőkben vagyunk, hideg van, kicsit olyan, mint Alaszka. Ott parkolunk mi, és akkor itt van ez a melegvízű forrás. Vannak ilyen hotspotok, és vannak cold spotok. Itt sétálgatunk a vízben, és akkor vannak helyek, ahol eléggé hideg a víz, de valahol pedig ilyen nagyon jó meleg 40 fokos víz jön fel, így a sziklák alól. És találtunk benne körülbelül ekkora rákot is. Ugye rengeteg a hínár, folyamatosan tisztuló víz, ott vannak még a medencék. Gyönyörű, szép, tiszta. Az este itt volt a buli, feljebb pedig van egy ilyen iszapfürdős medence. Óriási nagy feeling az egész. A víz egyébként eléggé sós, és ilyen kénes szaga van, elég büdös, de gyógyhatásai miatt azért elviseljük. Gyönyörű, szép kis barlangos. So these are the Hungarian buddies here, and they've all got motorbikes and they're off out on a little adventure. Hello! And it makes me wish that we put a bit more thought into taking the little motorbike we have in Poland with us on the back of the van. Woo! Bye! Bye! Ja, mert még nagyobba kell terülni ezt a hegyet szerintem. Induljon az enduro. Merre? Ez egy kicsit hál. Mert arra kéne menni, de az azt hiszem egy kicsit hál. Ez már nagyon hard enduro lett volna.
Ez itt a teknős part egyébként, és ki van írva, hogy májustól októberig nem lehet itt a part közelében vitorlázni, illetve kikötni. Tojásokat nem látok, de tojáshéj, tessék, itt van. Több ezer teknős költi itt ki a tojásait. Vagány német kis lakóautó. Itt a semmi közepén. Rengeteg citrom, illetve a méhészet is nagyon népszerű erre. A Kecskészet. Jó a kilátás. Ha itt van az Antikkenti, de komoly látvány. Komplet város épült a szintán. Igen, színházzal, mindennel. A út itt is. Itt vagyunk, bent vagyunk, bejutottunk az Antikkentibe. Kemény 500 forint volt a belépő, és itt a hegy tetejére épült ókori város romjait láthatjuk. Egész sok minden megmaradt belőle, és még ott fent is a vár. Kötelező fotó, és itt van, amit Dalianból láttunk a túloldalról. Az új temető mögött találhatóak a régi sziklába vájt sírhelyek. Út akadály. Kicsi szamárkákok ott jöttek le a hegyről. Lenézett a... Hegyi szamár. Itt vannak a sírhelyek, ezek kicsit puritánabbak, mint amik messziről látszódnak. Amik elég díszesek, mívesek, azok arra találhatóak, de hoppá, és csak megközelítették valahogy. Na jó, de hogy? Eljátszottunk a gondolattal, hogy értem én, hogy valaki följutott oda. Na de azok a sziklák egyrésztről nagyon magasan vannak, másrésztről egybe van kifaragva az egész. Arról már nem beszélek, hogy az akkori kőkori szerszámokkal hogy csinálták. Tehát ebbe belegondolni elképesztő. Nagyon-nagyon-nagyon nagy teljesítmény oda egy ekkora sziklába, olyan magasra, egybe egy sziklából kifaragni azt, amit ott látunk. Igen. Nagyon durva. Ezért is ámultunk és bámultunk, mert nagyon sok ilyen van Törökországban, és nem is az, hogy ilyen elérhető magasságban, hanem jó, több száz méteres. Fölállványozták a hegyet, vagy mit, de hát olyan magasan van, hogy oda nagyon-nagyon sok fa kellett. Az akkori állványozás, én nem tudom, rúdon másztak, vagy tényleg lógtak lefelé, vagy igen, hogy olyan sziklafalakban van benne, hogy nem értem. A maga a kőzet talán annyira kemény nem lehet, de ha belegondolunk ezekbe, hogy 2400 évvel ezelőtt nagyjából ezeket hogy megoldották, és mennyire megadták a módját például egy halottnak, ezek királyi sírkamrák is, illetve egyszerű emberek sírhelyei is, de nekünk ez borzasztóan érdekes volt. Elég monumentális látvány. Ez volt Dalian első része, de lesz egy második rész. Egész egyszerűen annyi látnivaló van ezen a környéken, hogy muszáj voltunk kettőbe leforgatni. Hogy mi lesz a következő részben, azt csak a főszerkesztőnő tudja, mert még én sem tudom. Egész addig, amíg nem látom a nyersanyagot, csak ő tud minden információt. Ja, hát nagyon jó helyeken jártunk szintén. Dalian egy gyönyörű és nagyon izgalmas, változatos.
Na mi is volt? Na mi volt? Na mi lesz benne? Na mi volt? Csónakázunk, Várjál, szerintem. Kicsónakáztunk, igen. Gergő hozott magával kajakot, és kikajakoztunk a tengerre. Felmentünk a Daliani nagy kilátóra, ahol kb. Nem tudom, Nekem a felénél megremeg a lábam. 360 fokos panoráma van, elképesztő, nagyon sokat motoroztunk, enduroztunk szintén, valamint élőben láttunk teknősöket. Úgyhogy ez lesz a következő részben, próbáljuk azt is a lehető legjobbra elkészíteni tőlünk telhető módon. Tartsatok velünk legközelebb is. Ne felejtsétek, aki még nem iratkozott fel, feliratkozni. Köszönjük. Ne iratkozzatok fel! Ne, hagyjátok a picsába. Nem kell. Jó. Na, találkozunk legközelebb. Sziasztok! Sziasztok!